Kalifornia az Egyesült Államok nyugati részén fekvő állam, amely az ország 50 tagállama közül a legnagyobb népességgel és a harmadik legnagyobb területtel rendelkezik. 3 amerikai állammal, Oregonnal, Arizonával, Nevadával és egy mexikóival, Baja Californiával határos. Fővárosa Sacramento, legnagyobb városa pedig Los Angeles. Kalifornia hivatalos nyelve az angol, melyet a lakosság 58%-a beszél anyanyelvként. Egy elmélet szerint Kalifornia neve a spanyol író García Rodríguez de Montalvo 1510-ben megjelent Esplandián kalandjai című regényéből származik. A könyv egy Kalifornia nevű rejtélyes sziget történetét meséli el. Egy másik teória szerint azonban az indián Kalifon szóból ered, amely magas dombot vagy hegyet jelent. A kaliforniaiak átlagosan naponta 29 percet töltenek el azzal, hogy eljussanak a munkahelyükre. Minden elköltött $5 egyet az autójukkal kapcsolatos kiadásokra fordítanak. A szerencse sütiket valójában nem Ázsiában, hanem Kaliforniában találták fel. A farmer nadrág eredetileg a dél-franciaországi Nîmes városából származik. Az Egyesült Államokban először 1873-ban San Franciscóban kezdte el árulni Jacob Davis és Levi Strauss bányászok és cowboyok számára. 2018 márciusában egy kaliforniai bíró arra kötelezte a kávéforgalmazókat, hogy figyelmeztessék a fogyasztókat a kávé pörkölése során keletkezett anyagok rákkeltő hatásairól. Kaliforniában körülbelül 115 000 hajléktalan él, amely az Egyesült Államok fedél nélküli lakosainak 20%-át teszi ki. Az 1920-as években filmforgatási célokból bivajokat telepítettek a kaliforniai Catalina szigetére. Napjainkban körülbelül 200 bivaj él a szigeten. Az 52 000 négyzetkilométeres területen fekvő San Bernardino az Egyesült Államok legnagyobb területű megyéje. Nagyobb területtel rendelkezik, mint 9 amerikai állam. Kalifornia közel 40 millió ember otthona, így a legnépesebb amerikai tagállam. Majdnem 10 millióval többen lakják, mint a második helyezett Texast. Minden 8. ember Kaliforniában él. Az állam nagyobb népességgel rendelkezik, mint sok ország. Többen lakják, mint a kontinensnyi Kanadát, ahol csak 38 millió ember él. A világ első mozgókép színházát, a Tellis Electric Theatre-t Los Angelesben nyitották meg 1902. április 2-án. Az internet első prototípusát, az Advanced Research Projects Agency Network-öt, rövidebb nevén az ARPANET-et az Egyesült Államok Védelmi Minisztériuma hozta létre a Kaliforniai Egyetemen 1969-ben. Egyszer egy kutyát választottak meg egy kaliforniai város polgármesterének. A fekete labrador és rottweiler keverék Bosco Ramost Sanol város tiszteletbeli polgármesterének választották. Bosco 1981-től 1994-ben bekövetkezett haláláig volt a város polgármestere, és ő az egyetlen kutya, akit megválasztottak egy amerikai város élére. A jelölése nyilván csak vicc volt, de az 1981-es választások során több szavazatot kapott, mint 2 emberi riválisa. Az eredeti Disneyland vidámparkot a kaliforniai Anaheimben építették 1955-ben. Ez az egyetlen olyan park, ami Walt Disney tervei és irányítása alatt valósult meg. Sacramento a 9. legnépesebb főváros az Egyesült Államokban és a 6. legnépesebb település Kaliforniában. Sacramentóban több faj jut egy főre, mint a világ bármelyik másik városában. A város beceneve, a Nagy Paradicsom onnan ered, hogy korábban a paradicsom szállítás egyik központja volt. Ha Kalifornia független állam lenne, a világ 5. legnagyobb gazdaságával rendelkezne, nagyobbal, mint az Egyesült Királyság, Franciaország vagy India. A 2020-as GDP adatok alapján csak az Egyesült Államok, Kína, Japán és Németország gazdasága volt nagyobb, mint Kaliforniáé.
Kaliforniában állítják elő az Egyesült Államokban elfogyasztott bor 90%-át. A bort először a 18. században a spanyol hittérítők terjesztették el az államban. Napjainkban számos borvidék található itt, ahol világszínvonalú borokat állítanak elő, a leghíresebbek Napa és Sonoma megyében találhatóak. 1846-ban Kalifornia 25 napig önálló ország volt. Kaliforniában 346 darab szellemváros található. A többségük az arany- és ezüstbányászat során jött létre. Néhányat közülük múzeummá alakítottak át a látogatók számára. San Franciscóban található a világ leggörbébb utcája, a Lombard Street. Az utca 8 hajtűkanyarral rendelkezik, és népszerű turista látványosság. Kalifornia az egyetlen amerikai állam, amely nyári és téli olimpiát is rendezett már. A világ mandulakészletének 80%-át Kaliforniában termelik meg. Kaliforniában a legalacsonyabb az érettségivel rendelkezők aránya az Egyesült Államokban, mindössze 83%-os. Az országos átlag 89,6%. Kaliforniában sok fura törvény van hatályban. Bryce városában például tilos cowboy csizmát viselni, ha csak az illető nem tudja bizonyítani, hogy van legalább 2 tehene. A világ legnagyobb élő fája a kaliforniai Sequoia Nemzeti Parkban található. Sherman tábornok magassága 83,8 méter, a kerülete pedig 30,48 méter. Ha valaha használtál már számítógépet, Windows XP operációs rendszerrel, valószínűleg találkoztál már azzal a háttérképpel, ami egy zöld dombot és kék eget ábrázol. Ez a háttérkép a valaha volt legtöbbek által látott fénykép. A fotót Charles Orier fényképész készítette a kaliforniai Sonoma megyében 1996. januárjában, amikor meglátogatta a barátnőjét. Orier 2000-ben eladta a jogokat a Microsoftnak egy meg nem nevezett összegért.